Ez az egyik terület, ahol a jövőben ingyenes wifi pontot alakít ki az önkormányzat Tolnán. Erről döntött a Tolna Városi Rendkívüli Testületi Ülés július 28-án. A Peszhoffer Ágnes polgármester szerint ez egy olyan lehetőség, ami nem csak a tolnai embereket, de a Tolnára látogatókat is érinti. Néhány helyszínt korábban már kiválasztottunk, Tolnaváros önkormányzata pályázatot nyújtott be, és nyert 15 000 eurót arra, hogy ezt a wifi hálózatot létrehozza. A polgármester elmondása szerint már korábban javaslatot tettek a helyszínekre, olyan területeken jelölték ki a leendő wifi pontokat, ahol sok ember fordul meg. 10 ilyen helyszín lesz a városban, többek között a Hősök tere, a Lovarda, a Magház, vagy a vízi színpad környéke is ezen területek közé tartozik. Megindítjuk az eljárást. Ugye van egy keretösszegünk, tudjuk azt, hogy milyen helyszíneken, milyen végpontokon szeretnénk ezeket a fejlesztéseket megvalósítani, és a Gazdaság és Településfejlesztési Bizottság döntött rögtön arról, hogy ki az a három szervezet, akit meghív erre a pályázatra. Az üzemeltetési költség az önkormányzatot terheli majd. A Peszhoffer Ágnes elmondta, a cél az, hogy egy magas színvonalú szolgáltatást lehetőség szerint minél olcsóbban tudjon a város megvásárolni.